Kedves urkótiak! 2025 egy mozgalmas év volt a település fejlesztése szempontjából, hiszen számos beruházás, felújítás valósult meg a faluban. Vegyük őket sorra! A Rózsa utca keleti részének járdája térköves burkolatot kapott, melyet a Magyar Falu programban elnyert támogatásból, valamint önerő biztosításából fedeztünk. A Rákóczi utca menti árok a település fő vízelvezetője, így fontosnak tartom, hogy jó állapotú legyen és betöltse a funkcióját. A Rákóczi utca 34, 34A és 34B számú házak mögött ezért elvégeztük az árok burkolását. Felújítottuk a Rákóczi utcára merőleges Rózsa utcai szakaszt, a közösségi ház előtti murváspatkát, valamint a közösségi szintérhez vezető utat. Apropó közösségi ház. Az épület szinte folyamatosan foglalt, hiszen hétköznap civil szervezetek, míg hétvégén magán vagy falusi rendezvények helyszíne az épület. Éppen ezért kisebb, de annál fontosabb fejlesztéseket eszközöltünk az épületben. Világításkorszerűsítést hajtottunk végre a közösségi szintérben, míg a kazányhelységbe egy mosogatót építettünk be. A közösségi házzal ellentétben a sportcsarnokban hatalmas fejlesztés történt. A Magyar Kézilabda Szövetség támogatásában és beruházásában megvalósult a teljes parkettacsere, emellett az Urkúti sportkör beruházásában megtörtént a küzdőtér világításkorszerűsítése. Urkúton a bányaművelés miatt több be nem építhető terület is van. Ezek hasznosítása kihívást jelent, lévén épületet nem lehet elhelyezni rajtuk. A temetővel szembeni parkolóval szomszédos területen azonban sikerült egy egyedi dolgot kitalálnunk. A kutyafuttató kialakítását a Közös Ügyünk az Állatvédelem Alapítvány támogatásával valósítjuk meg. Még néhány munka hátra van, azonban látható, hogy egy szép, a kutyusok és a gazdik számára alkalmas közösségi tér épül. Köszönjük az alapítvány támogatását, valamint Ovádi Péter országgyűlési képviselő és állatvédelmi kormánybiztos támogató hozzáállását. Idén 2. Már a korábbi években is tervezett fejlesztés is megvalósult. A nagyház, valamint a benne található önkormányzati lakások jövőbeli fejlesztése érdekében megtörtént az épület áramhálózati fejlesztése. Emellett a 2023-ban a Hősök és Temető utca közti útszakasz hatósági engedélyeztetése érdekében megtörtént a közvilágítás bővítés. Talán az egyik legjobban várt fejlesztés a Telekom beruházásában megvalósult optikai hálózat kiépítése volt, mely őszre elkészült, így szinte minden háztartásban elérhetővé vált a szélessávú internet elérés a faluban. A közműveknél maradva az önkormányzat megrendelte a Pipacs utcára merőleges utca víziközmű terveit,
Emellett megkezdte a település északnyugati részén további telkek kimérését, melynek célja, hogy ezen a területen is mihamarabb el tudjuk kezdeni kiépíteni a víziközműhálózatot. A hatékonyabb zöld területkezelés érdekében a Magyar Falu program keretében egy kis traktort szereztünk be, több hasznos kiegészítővel együtt. A fejlesztésekben partner volt a nemzetiségi önkormányzat is. A sportcsarnokban a fűtési rendszer, az óvodában a napelemrendszert fejlesztette, míg a Helymák Múzeum épülete új héjazatot kapott. Úgy gondolom, hogy izgalmas és hasznos fejlesztések valósultak meg 2025-ben, de 2026-ban sem fogunk unatkozni, hiszen a versenyképes járások program révén rendelkezésre áll 36 millió forint fejlesztési forrás, melyből bővíteni tudjuk a közterületi kamerahálózatot, trafiboxot telepíthetünk, a Pipacs utcára merőleges utcában megcsináltathatjuk a víziközműhálózatot, a sportpálya nyugati oldalán lévő út építését is megkezdhetjük, valamint elkészülhet az óvoda előtti buszmegálló öböl is. A Magyar Falu programban elnyert támogatásból a tér és a sportcsarnok előtti buszmegálló között épülhet járda, míg a közös agrárpolitika pályázatban elnyert támogatásból az iskola melletti külterületi út építését tudjuk elvégezni. A település jövőbeli fejlesztése érdekében bízom benne, hogy jut forrás különböző terület- és településfejlesztési tervek megrendelésére, a temető kisléptékű infrastrukturális fejlesztésére, valamint kisebb aszfaltozási munkákra. A nagyházi önkormányzati lakások áramhálózati fejlesztésére is fontos volna forrást allokálni. Emellett megkezdtük a Zsófia pusztai szennyvízhálózatra egy pályázat előkészítését is. Az infrastrukturális fejlesztések mellett izgalmas programokkal is igyekszünk színesebbé tenni az úrputi életet, hiszen a szokásos rendezvények mellett is készülünk eseményekkel. Köszönöm mindenkinek a támogatást, segítést, közreműködést. 2026-ban folytatjuk.